Jó estét kívánok, köszöntöm mindazokat, akik úgy döntöttek, a mai estét újra velünk töltik. Beszélgetésünk apropója tanévkezdés. Szeptember 1-ével elindulnak az iskolák, két iskolai igazgató van a stúdiónkban, Varga Edit és Kőhalmi Zoltán. Köszönöm szépen, hogy elfogadták meghívásunkat. Mikor mi utoljára beszélgettünk a két iskola sorsáról, illetve az alapfokú képzésről, akkor még talán, ha jól emlékszem, abban az időszakban voltunk, amikor a szülők, illetve a gyermekek pont iskolát választottak, vagy a beiskolázás időszakában voltunk, tehát ez még valamikor tavasszal volt. Azóta megtörtént egy olyan váltás az iskolák életében, ami azt hiszem, hogy akkor sok kérdőjelet vetett fel, ez pedig a működtető váltás, magyarul, hogy ugyanaz lett a működtető, mint aki az üzemeltetője is az iskolának, vagy fenntartója, és ez a tatabányai tankerület lett. Milyen tapasztalatai vannak most már, azért eltelt fél év, igazgató úr, hogyan látja, ez a döntés helyes volt, mit hozott az iskola életében? Tisztettel köszöntöm a Tatai Televízió nézőit. Igen, január 1-től a működtetés a fenntartóhoz került, eddig a működtetést a Tataváros önkormányzata látta el, és 2017. január 1-től a tatabányai tankerület. Én nagyon remélem, hogy ebből a működtető váltásból semmit nem éreztek a gyermekek, illetve azok szülei. A kollégáimmal közösen próbáltuk úgy előkészíteni ezt a működtető váltást, hogy problémamentes legyen. Reményünk szerint ez sikerült. Úgy látom, hogy a közüzemi díjaktól kezdve a szakmai anyagokig most már teljes mértékben a tankerület hatáskörébe kerül. Ezt a dolgot meg tudtuk oldani a tankerület igazgatóasszonnyal ködösen, illetve az igazgatóhelyettes asszonyokkal ködösen. Én nagyon remélem, hogy a következő időszakban is ugyanígy tudunk együtt dolgozni, és azok a fejlesztések, amik jellemzőek voltak a Kőkuti Általános Iskolára, azok nem fognak elmaradni, és a következő időszakban is tudunk olyan fejlesztéseket is végrehajtani az iskola területén, ami a gyermekek érdekeit szolgálják. Hozzá kell tennem, hogy a Tataváros önkormányzatot nem teljes mértékben engedte el a kezünket, hiszen pályázatokon keresztül még támogatja. Ez nagy köszönet a Tataváros önkormányzatnak, hiszen mindig iskolabarát elkötelező volt az önkormányzat. Nagyon remélem, hogy ez az együttműködés a következő időszakban is megvalósul, illetve a város gazda KHT vezetésének, embereinek is köszönöm azt a munkát, amit itt a tanévindításnál is segítettek, és bármikor is számíthatunk rájuk. Mennyire igaz ugyanez a Vaszali iskolára, amit elmondott a Kőkuti iskola igazgatója? Sok szeretettel köszöntöm én is a kedves nézőket. Nálunk a Vaszari János Általános Iskolában is úgy érzem, hogy ez a váltás gördülékenyen ment. Ebből tényleg nem éreztek a gyermekek semmit. A pedagógusok mindent megtettek azért, hogy semmi fennakadás ne legyen itt az átmenetben. Nekünk is segítettek, az önkormányzat segített ugyanúgy a pályázatok útján, amit ezúton is nagyon köszönünk, és ugyanúgy, ahogy a másik iskolánál, mi sem maradtunk ki, a tanévkezdésnél ugyanúgy besegítettek az iskolaudvar rendezésében, úgyhogy köszönet érte. Az iskolai igazgatók hatáskörében történt valami változás? Tehát a hétköznapi gyakorlata megváltozott? Tehát mi az, amiben tudnak önök dönteni? Tulajdonképpen változott, egy kicsit önállóbbak lettünk, egy kicsit nagyobb teret kaptunk, de ugyanúgy kérelmet nyújtunk be, bármilyen javítás vagy karbantartás történik az iskolában, ezt ugyanúgy igényelnünk kell, ahogy korábban ezt a városgazda felé tettük, ugyanúgy most a tankerület felé. Nagyon segítőkészek, ugyanúgy, ahogy korábban ezt a várostól megkaptuk, ugyanúgy most a tankerület is nagyon segítőkész, és minden szinten, akár a működtetésben, tehát akár az iskolai szervezési dolgokban, akár a technikai dolgok intézésében nagyon nagy segítséget kapunk. Említettem, hogy tavasszal beszélgettünk, vagy legalábbis téltáján utoljára. Tavasszal történt valami változás az iskolák életében, hogyha ha megyünk kronológiai sorrendbe, fejlesztésekre, vagy bármi olyasmire gondolok, ami fontos tényező volt az előző tanév második felében. Hát itt is örömmel mondhatom el, de szerintem Tata lakossága ezt már nagyon jól ismeri, hogy egy hihetetlen fejlesztésen ment át a Kőkuti Általános Iskola azáltal, hogy a jégpálya alatti területet újra tudtuk betonozni, és így nagyon gyors idő alatt majd létre tudja hozni a város kapu ZRT a jégpályát, illetve a tornatermünket fel tudtuk újítani.
összekötött folyosó épült a régi épület és az új városi sportcsarnok között, így a gyerekek rossz időben is gond nélkül át tudnak menni a városi sportcsarnokban, illetve egy szülői összefogással egy közel 9 millió forintos értékben futópályát tudtunk kialakítani, amit nagyon jól használnak a gyerekek, illetve az önkormányzat nagyon együttműködő volt abban az érdekében, hogy ideglenesen igaz, a tanúszoda mögötti területet odaadta a Kőkút általános iskolának, illetve a Kőkutusosok DSE-nek, és a DSE-ben funkcionáló szülők, régi szülők, mostani szülők összefogásával, illetve a város támogatásával föl tudtuk tölteni ezt a területet. Nyár előtt be is vetettük fűmaggal, egész nyáron ezt gondoztuk, most védőhálóval, labdafogóhálóval kell körbekeríteni ezt, és egy olyan területtel bővül az iskola udvara, amit a gyerekek reményeink szerint örömmel fognak használni, akár délelőtti testnevelés során, akár délutáni napközi foglalkozás alatt. A vasszari iskolában tudom, hogy nem történt semmi, de viszont van egy olyan örvendetes esemény, amiről azt hiszem szívesen számol be, több mint 1 milliárd forint fog érkezni, ha minden igaz, akkor a vasszari fejlesztésére. Igen, a tankerületi központtal közösen pályázva egy infrastruktúrális és szakmai eszközállomány fejlesztésű pályázaton vettünk részt, ami sikeres volt, és hát ennek most nagyon-nagyon örülünk. Egy kicsit úgy érezzük, hogy mi egy picit a háttérbe szorultunk az elmúlt években, és most ez a pályázat útján úgy érzem, hogy az elmúlt évek igényei, amit szeretnénk megvalósítani az iskolában, megvalósulhat. Úgyhogy nagyon köszönjük ezt a tankerületnek, és nagyon bízunk benne, hogy nem csak megújul az iskola, tehát nem csak szebb lesz, hanem ezek az eszközökkel a modern oktatásnak megfelelő színvonalon tudunk tanítani, és már erre nagyon vártak pedagógusok és szülők is, és azt hiszem gyermekek is. Ez azt jelenti, hogy az iskola területe is bővülhet esetleg a szándékuk szerint, vagy ez a jelenlegire vonatkozik? A pályázatban sajnos ez erre nem állt mód, hogy bővítsük az iskola területét, de én nagyon bízom benne, hogy az önkormányzat itt sem engedi el a kezünket, és segít abban, hogy az iskola területe bővüljön, ugyanis szeretnénk ugye a pályázat útján egy fél tornatermet a meglévő tornaterem végébe építeni, ugyan mindennapos testnevelés azért nálunk nem megoldott. Szükség van még erre a fél tornateremre, ugye bővül a létszámunk is, és kevés a hely. És mindemellett az akadálymentesítés, tehát volt már mozgássérült tanulónk, és hát ha esetleg lesz is még, akkor erre nagyon nagy szükség lenne, de ugyanúgy szülőknek is, látogatóknak az iskolába, valamint újabb csoporttermek kialakítása a tetőtérben, és hát az eszközállomány, minden terem bútorzata, az informatikai eszközök, minden megújul majd. Mikor kezdődik a nagy beavatkozás? Hát szerintem most a tervek készülnek el az ősszel, és a jövő évben mindenféleképpen meg kell történni ennek az egész átalakításnak. Kanyarodjunk vissza időben egy kicsit, mindig ilyenkor az évet is szoktuk értékelni, milyen évet zártak. Itt most alapvetően arra gondolnék, hogy sikerek sportban, tanulmányi eredményben hangozzék el. Nyilván, hogy a gyerekek is büszkék rá, miként a pedagógusok, de a szülők is. Mielőtt erre rátérnék, azért hadd említsem meg, hogy én örömmel veszem, hogy a kormányzat ennyire elkötelezett az iskolafejlesztés mellett, hiszen ebben az 1,1 milliárd forintban a Játményúti Általános Iskola is megújul, és egy új pályázat keretében a Fazekasúti tagintézményünk közel 24 millió forintos támogatást kapott, aminek majd a iskolaudvarban látjuk a megújulását, illetve a közösségi folyosókon, mellékhelyiségben és osztálytermekben. Úgyhogy ebben az időszakban úgy hiszem, hogy itt Tata városában mind a négy általános iskola, állami fenntartású állami iskola olyan helyzetbe fog kerülni, hogy a szülők nyugodtan tudnak majd választani, és a gyerekek nagyon jó helyre fognak kerülni. De visszatérve akkor a főszerkesztő által kérdezett eredményekre, én úgy gondolom, hogy megfeleltünk a szülői, fenntartói, illetve a gyermekek elvárásainak.
nagyon jól teljesítettek a gyerekek ebben az évben, ami a osztályátlagok tanulmányi eredménye 4,1 lett mind a Kőkút Általános Iskola, mind a Fadakasúti Tagintézményben. A továbbtanulás arányunk nagyon kiemelkedő. Itt köszönet a magyar és a matematika munkaközösség dolgozóinak, hiszen ők készítik fel a központírás felé felvételére a gyerekeket. Büszkén mondhatom, hogy évek óta már a városi gimnáziumban lévő átlagot, pontátlagot a Kőkúti Általános Iskola tanulói átlépik, valahol több ponttal, valahol csak másfél ponttal, de erre nagyon büszkék vagyunk. Nagyon nagy arányban jelentkeztek gimnáziumban, ott is a tagozatokra, illetve a sokan szakgimnáziumban és szakközépiskolában kevesebben, de arra mindenféleképpen figyelnek kollégáim, hogy a Kőkútiban meglévő színvonalat próbáljuk tartani, és ez mellett még egy kompetenciamérés is van minden évben a intézményekben, egész országos szinten. Ennek az eredményei 2007-ig visszatekinthetőek. A Kőkút Általános Iskola és Fadakasúti Tagintézménye ezen a teszten kiválóan teljesít, meghaladva a megyei általános iskolák országos átlagát. Helyenként csak a 6 osztályos gimnáziumi átlag, illetve a 8 osztályos gimnázium, 8. 8 osztályos gimnáziumi átlag alatt vagyunk, de mindenféleképpen ez egy nagy irányvonal az iskolának, hogy ez mindenféleképpen maradjon. Ez mellett művészeti és sportsikereink is voltak, de azt hiszem, hogy ez a honlapunkon, illetve a hírekben már elhangzottak, de erre nagyon büszkék vagyunk az elmúlt tanévben. Igazgatónő? Hát én gratulálok a Kőkút iskolának ehhez a nagyon sok szép eredményhez, és mi is ilyen szép eredményekkel büszkélkedhetünk, hiszen iskolánk tanulmányi átlaga 4,26% lett ebben az előző tanévben. Ez több mint egy tizeddel javítottunk az előző évhez képest, és ugyanígy a Jászmin utcai általános iskolában is nagyon szép átlag született. Hát ez köszönet természetesen a pedagógusoknak, és hát a szülőknek is, akik támogatják a gyermekeket a tanulásban. A továbbtanulási eredményeink szintén hasonlóak, mint a Kőkúti iskolának. Nagyon szép eredmények születtek, 33%-on teljesítettek magyarból, 28% lett a matematika felvételi eredmény. Nagyon sokan, 83%-a a gyerekeknek gimnáziumban és szakgimnáziumban tanult tovább, és csak egy tanuló ment szakiskolába, és 14% pedig szakközépiskolába. A visszajelzés nagyon jó, tehát a középiskolákból visszajelzik, hogy a tanulóink hogy végeznek, milyen tanulmányi eredménnyel. Azt vesszük észre, hogy azt az átlagot, amit a Vasari János általános iskolában teljesítenek, azt ugyanúgy tudják hozni a középiskolában, sőt több helyen még javítanak is. Úgyhogy ez nagyon jó érzéssel tölt el engem is, hogy kollégáim nagyon jó munkát végeznek. És a versenyeredményekkel nagyon szép eredmények születnek különböző tantárgyaknál. Nagyon az országos első 10-ig eljutnak a tanulók, és én annak örülök a legjobban, hogy több tantárgyból, tehát nem egy tantárgyból, hanem minden tantárgyból eljutnak országos szintre, hiszen minden tantárgyból készítjük fel a tanulókat, minden pedagógus maximálisan oda teszi magát, és nem csak, és én itt szeretném megköszönni azoknak a pedagógusoknak a munkáját is, akik nem csak a versenyekre készítik fel a gyerekeket, ugyanis nagyon nagy hangsúlyt fektettünk a felzárkóztatásra, a hátrányos helyzetű gyerekeket felkaroljuk, és én úgy gondolom, hogy akik nap mint nap ezzel küzdenek meg, azoknak nagyon-nagyon nagy elismerés jár, és ugye ők nem kerülnek itt a Rivalda fénybe, ugye a verseny eredményekkel, de mellette nagyon kemény munkát folytatnak a mindennapokban. A kompetencia mérés eredménye is nagyon jól sikerült. Itt, ahogy én néztem, a városi iskolák tényleg nagyon jól teljesítenek, és nagyon szép eredmények születnek. Én annyit szeretnék mondani, hogy a bemenetnél azért tudjuk, hogy a minden iskolánál más összetételű a tanulók szociális háttere, és én úgy gondolom, hogy az én kollégáim nagyon maximális munkát nyújtanak, hogy egy ilyen bemenettel egy ugyanolyan nagyon jó eredményt érnek el,
és mindent megtesznek azért, hogy ezek a gyerekek felzárkózzanak, és ugyanúgy teljesíthessenek majd az élet többi területén. Nyár, táborozások, napközis tábor, nem tudom. Azt tudom, hogy nem az iskolák szervezték már a napközis tábort. Tudnak valami tapasztalatot mondani róla? Nem tudom, hogy ki az, aki. Hát igen, hiszen a Városkapu ZRT szervezésében, de kőkutis nevelők dolgoztak a napközis táborban. Én nagyon jó visszhangot hallottam a szülők, gyerekek részéről, hogy jól érezték magukat a nyár folyamán a fényesfürdő területén. Én nagyon remélem, hogy a következő években is ugyanilyen szervezésben oldja meg a önkormányzat, illetve a Városkapu ZRT, és lesznek olyan pedagógusok, akik erre vállalkoznak, és a gyerekeknek évről évre magasabb színvonalon tudják megoldani a nyári elfoglaltságot. Ez mellett a kollégáim a Kőkuti Általános Iskolában, illetve a intézményben nagyon sok tábort szerveztek. Egy része magánjellegű, de a nyár folyamán történt, egy jelentős része pedig iskolai szervezésben történt. Gondolok itt a Fazekasúti Tagintézménynél a tehetségtáborra, amit évelején csinálnak, ez nyelv, sport, ének. Ugyanígy a Kőkuti Általános Iskolában is van egy tehetségtábor, majd aztán a tanév indítás előtt sporttáborokat indítunk be. A Kőkuti Általános Iskola területén egy sakk torna, szertorna tábor volt, közel 50 gyerekkel, és 4 és fél napig pedig túlkevén volt 65 sportiskolás gyerekünk. Ez egy bentlakásos sporttábor, kiváló körülmények között a Turkevé termálfürdő apartmanja, jönnek elszállásolva 3-szoros étkezéssel, és a turkevei sportcsarnokban napi 2 edzéssel készülnek föl a gyermekek. Itt a 65 főből egy közel 20 fős úszó delegáció is részt vett, hiszen a úszásban is nagyon eredményesek vagyunk diákolimpián, nem igazolt kategóriában. Úgyhogy ez egy alapot adott arra, hogy ezen gyermekek közösségformálás címszó alatt jól érezzék magukat, és úgy induljanak neki a tanévnek, hogy jó élményekkel, gazdag élményekkel. Önöknél? Nálunk is voltak magánjellegű és iskolai táborok, amihez ezúton is köszönjük a hozzájárulást, illetve a pályázatok útján, amit az önkormányzat nyújtott. Volt labdarúgás, tehát focitábor, volt a Jászmin utcai tagintézménnyel együtt, nagyon sikeres volt, nagyon aranyosak, és nagyon sok gyermek, közel 40-45 gyermek vett részt a táborban. Indult, volt kézilabda táborunk, volt sporttáborunk idei évben, amit a kollégák a helyi sportegyesületek bevonásával végezték ezt a tábort, nagyon örültek a helyi sportegyesületek is, hogy megkerestük őket, és hát a szülők, gyermekek is, aki még esetleg nem választott sportágat, hogy itt helyben, a városban választon, úgyhogy nagyon sikeres volt, és várják jövőre a folytatást. Volt főzőtábor egy kicsit a lányoknak, volt honismereti tábor, ami már évek óta működik, és hát a kerékpáros tábor, ami a Kőkuti iskolával együtt volt. Hogyha a tanévkezdést nézzük, és hogyha mindig meg szoktuk beszélni, hogy a tárgyi és személyi feltételek hogyan alakulnak, hát gondolom a tárgyi feltételekkel minden rendben van. Én inkább egy kicsit most a személyi feltételekre lennék kíváncsi, már csak azért is, mert utoljára, amikor beszélgettünk, akkor még a pedagógus életpálya modellből adódó pozitív hatásokról igazából még nem tudtak beszámolni. Most már van valami pozitív hatása. Most nem titkoltan arra gondoltam, hogy a bérek rendezése, a körülmények javítása, vagy éppen valami fajta átszervezése, az hoz már egy olyan eredményt, hogy vonzó lesz a pedagógus pálya? Hát, vagy átfogóbb ez a történet, mint hogy ebben a műsorban így pár mondatban meg lehetne beszélni? Én nem tudom, hogy országos szinten ez a dolog hogy áll. Én a saját iskolámról tudok beszélni. Sajnos arról tudok számot adni, hogy soha nem volt ekkora frusztráció a Kőkuti Általános Iskolában. 12 kolléga távozott valami ottnánk fogva, nyugdíj vagy máshova költözött. Őnekik a pótlása nehezen működik. Nálam a jelenkezők száma kevés. Jelen pillanatban is vannak betöltetlen állások. Én nagyon remélem, hogy ez egy átmeneti időszak, és ez rendeződni fog. A másik probléma a Kőkuti iskolában, de mondhatom a tagintézményünkben is, hogy az átlag életkor magas.
próbálunk olyan pályakezdő fiatalokat beemelni a tantestületbe, akik hosszabb távon fognak foglalkozni a intézményen belül. Jelen pillanatban is 4 olyan kolléga érkezett, erre nagyon büszkék vagyunk, és tekintünk ki a falakon kívül, hogy kiket lehet még beemelni. Nagyon remélem, hogy ez átmeneti dolog, és a közeljövőben ezt meg tudjuk oldani. Vasszariban mi a helyzet? Vasszariban 3 kolléganő helyet kell biztosítani most másik pedagógussal. 2 kolléganő nyugdíjba vonult, 1 pedig édesanyja lett. Sikerült mindhármat betölteni, és hát most 1 gondunk van még, tartósan beteg kolléganő pótlására kell határozott időre valakit felvenni. Ez még nem sikerült, úgyhogy 1 betöltetlen álláshely van, illetve 1 kolléga még elment felső tagozaton, ott most helyettesítéssel oldjuk meg a tanítást. Érezhető a hatás? Tudom, hogy furcsa visszakanyarodnom a kérdéshez, tehát tapasztalható, hogy több pedagógus jelentkezik, ugye nem említette, hogy nem gondjai vannak. Kevesebb pedagógus, és ezt, ahogy Tatabányán a tankerületnél is az értekezleten nagyon kevés pedagógus van, tehát pedagógus hiány van. Ami esetleg megfigyelhető, az az, hogy a életpálya modell azt hozta elő, hogy egy kicsit kiszámíthatóbb a kollégáknak az előrehaladása, és épp itt a jelenkező kollégáknak én olyanokkal találkozok, aki valamikor tanított, majd elment a civil szférába, és most újra visszajön a közszférába. Ilyen, nagyon sok ilyen kolléga van. Tehát valamilyen hatás ennek biztos, hogy van. Itt abban nem vagyok én képben, hogy a végzős fiatalok, azok elhelyezkednek-e. Mert szerintem itt lehet a gond, hogy ők nem helyezkednek el pedagógus pályán. Én úgy tapasztaltam, hogy most azért több kezdő jelentkezett, mint az elmúlt években. Tehát valamennyire érkeznek meg, ahogy az igazgató úr mondta, tényleg olyanok jelentkeznek, akik elhagyták a pedagógus pályát, és most ismét visszatérnek. Hát nem nélkül feszegetem ezt, mert nyilván egy iskola ereje a pedagógusokban van, a jó tanárokban van, és hogyha már itt tartunk, akkor essék arról is szó, hogy mi korábban mondjuk akár 10 évvel ezelőtt is majd, hogy nem ereknek gondolatnak számított az, hogy a szülők melyik osztályba iratják be a gyerekeiket, ma pedig már az iskolák szinte úgy ajánlják az osztályokat, alsó tagozatokban és felsőben is, hogy már megnevezik a tanárokat. Tehát a szülőnek van egy ilyen fajta lehetősége, hogy egy picit pedagógust is válasszon az iskola mellett. Az induló osztályok létrehozásában ez mennyire játszik be, vagy mennyire fontos az, hogy egy adott pedagógushoz egy adott témakört, vagy egy adott feladatot társítana? Hát a szabad iskola választás joga minden szülőt megilleti, gyermeket is. Biztos, hogy tapasztalata ilyen, hogy vannak olyan elképzelései a szülőknek, hogy kihez iratják a gyermeket. Ez nagyon jó dolog. Én úgy látom a Tatavárosi iskola szerkezetét az elmúlt 5-6 évben, hogy szépen eloszlanak a kereslet kínálat arányai. Ez nagyon jónak találom, annál is inkább, mert a Tatavárosi önkormányzat annak idején egy nagyon jó iskola szerkezetet alakított ki, hogy a szülőknek olyan palettát nyitott a Jászmin Ignác iskolával, a Fazekas úti iskolával, a Vasszarival és a Kőkutival, hogy megtalálhatják azokat a műveltségterületeket, amiben úgy gondolják, hogy a gyermekük kicsit erősebb. Ez kiegyenlítődik, ezt én nagyon jónak látom, és szerintem igazgatóasszonnyal nekünk az a célunk, hogy ezt fent is kell tartani a következő időszakban, hiszen ezt várják el tőlünk, illetve a pedagógus társaimtól is. Ami örömteli, hogy nem szenvedünk gyermek hiányban, az osztályaink magas létszámmal indulnak, olyan palettát tudunk nyitni a 4 első osztályjal, amiben a szülők nyugodtan tudnak választani, és nem szabad elfelejteni, hogy a mi intézményünkben van átmeneti rendszer, tehát ha valakinek esetleg az egyik specifikum nem annyira jött be, az nyugodtan tud választani, akár évközben, vagy az első időkben, vagy alsó és felső tagozat között. Most is van rá példa, nem is egy. Úgyhogy ezt fenn kell tartani, és úgy gondolom, akkor a szülők, gyermekek ebben elégedettek össze. Igen.
Igen, a szülők azt mondják sokan, hogy tanítónőt választanak a gyermeküknek, ami valahol természetes is. Kikerül az óvodából a gyermek, és egy olyan tanítónő kezei közé kerüljön, aki megfelel a gyermeknek is, és a szülő elvárásainak is. Nyilván emellé jönnek a specifikumok az osztályoknál, ami között lehet választani. És úgy, ahogy mondta igazgató úr, tényleg eloszlik, és szerintem minden szülő megtalálja a gyermekének a legjobb helyet. Nálunk is indulhatott a 3 osztály, nem olyan nagyon magas létszámmal, de most ez a tendencia a megyében, ahogy hallottam, nagyon kevés első osztályos volt idén, és több helyen megszűntek osztályok. Mi szerencsések vagyunk itt a városban, Tatán, hogy van elég gyermek, és így minden iskolában, minden első osztály indulhatott. Tehát nem kellett osztályt megszüntetni. És én úgy gondolom, hogy nálunk is ugyanez a lehetőség megvan, hogy átjárhatóak az osztályok. Tavaly évben volt is felső tagozatban is, és megpróbálunk segíteni a gyermekeknek, hogyha valahol tényleg nem működik úgy a dolog a gyermeknél, és abban az osztályban nem érzi jól magát, akkor átkerülhet a másik osztályban. Ez lehet akár magatartás problémás is, ami miatt átkerül egy, és kiemeljük az osztályból, de lehet akár olyan, hogy jobb tanuló, és jobban tud haladni, és a másik osztályba átkerülve jobban tud haladni, és többet, nagyobb, jobb eredményeket tud elérni. Tehát az a célunk, hogy itt a gyermekekért teszünk mindent. Többek között ezt a célt szolgálja az ingyenes tankönyv is. Az ingyenes tankönyv használatnak vannak tapasztalatai, illetve nyilván, hogy vannak, melyek ezek? Hát nagyon jó dolog ez a szülők részére, biztos, hogy ingyenes tankönyv van. Bár van olyan szülő, aki azt mondja, hogy ő szeretné, hogyha a gyermekének saját tankönyve lenne. Ugyanis megkapjuk ezeket a tankönyveket, és 4 éven keresztül használni kell a gyermekeknek. Mondom, ilyen gondok vannak esetleg, hogy nem akarják visszahozni a gyerekek évvégén, tehát a szülőnek pótolni kell. Tehát a szülőnek ugyanúgy meg kell rendelni ezt a tankönyvet, és be kell hoznia évvégén, hogyha rongálják a tankönyveket a gyermekek, és nem tudja már a következő tanuló használni, akkor új tankönyvet kell biztosítani a gyermeknek. Nagyon jó dolog, hiszen más sokszor az történik csak, hogy évvégén eldobják a gyermekek a könyveket, és ez így nagyon jó, meg azt, hogy átjárhatóság, tehát az osztályok között, a könyvtárból akkor tudunk kölcsönözni könyvet, és ha jön egy új gyermek neki is, tehát megoldható ez az ingyenes tankönyv, ez biztos, hogy nagyon nagy segítség a családoknak. Hát én úgy gondolom, hogy ez sokkal igazságosabb, mind eddig a nagycsaládosok és a rászorultak kaptak ingyenes tankönyvet, és úgy gondolom, hogy most 1-től 9. évfolyamig a kormányzat biztosítja a tankönyvet a családoknak, ez óriási segítség, hiszen ez az összeg, amit eddig erre kellett fizetni, ami nem volt kevés, mondjuk még 5-6 évvel ezelőtt, mert elérte a 20 000 forintot is. Utóbbi időben, amikor már office tankönyvek voltak, ez az összeg csökkent, de akkor is ez az összeget, amit a tankönyvre kellene a családnak költeni, az költheti toltartóra, táskára, tornacipőre, melegítőre, bármire, és úgy gondolom, hogy ez óriás erőlépés, és még hozzá kell tennem az ingyenes étkeztetést, hiszen annak is a köre kibővült, és nem csak a szorgalmi időre, hanem a őszi, téli, tavaszi szünetben a önkormányzat ezt biztosítja, és a nyári szünetben is, nem csak a napköziseknek, aki igénylés rászorult, az kapja az ingyenes étkezést. Én úgy gondolom, hogy ebben nagyon jó helyre került, gyerekek érdekeit szolgálja, hiszen a gyerek helyben tudja elfogyasztani, és ott kell, hogy megegye a tizorait, ebédet és uzsonnát, úgyhogy ezek nagyon pozitív döntések. Étköztetésre említette akkor, hogy szokták mondani, ne kerülgessük a forrókását, ebbe is egy nagy változás történik, önöknél épül a konyha, többi iskolában meg tálalók, meg egyebek, tehát felújítás, hol tart ez, működőképes-e már? Hát a névnyit ünnepén polgármester úr jelentette be a szülőknek, gyerekeknek, hogy a városban 120 millió forintot meghaladó keretösszegben lesznek felújítva a Tataváros konyhái, így a Jászmin úti tálaló, a Vaszari iskola és a Fadekas, és tudomásunk szerint a Kőkut általános iskola konyhája lesz úgy átalakítva, hogy ott lesz egy főzőkonyha, 1500 adagról lehet hallani. Nagyon remélem, hogy a következő tanévet már úgy tudjuk kezdeni,
hogy ez a konyha üzemelni fog, és nem hogy csak üzemelni fog, hanem a minőség is javulni, emelkedni fog annak érdekében, hogy a jelentős mostani étkező gyerekek száma még nagyobb legyen. Jelenleg mi a helyzet? Hát jelenleg nálunk elég nehéz megoldani az étkeztetést, ugyanis 78 férőhelye van a konyhának, tehát a tálaló résznek, és sajnos a 300-400 gyermek nagyon kell iparkodniuk a gyermekeknek a pedagógusokkal együtt, hogy mindenki meg tudjon ebédelni, úgyhogy én nagyon várom és nagyon bízom abban, hogy kibővül, tehát nagyobb lesz a konyhánk, nagyon lesz az étkező, és több gyermek tud egyszerre ebédelni, mert ez a 78, ez nagyon kevés. Igazgató úr említette a gyermekétkeztetés kapcsán, hogy vannak olyan gyerekek, akik rászorultság alapon kapnak ingyenes ellátást. Ennek a tendenciája nő vagy csökken? Tehát sok ilyen gyermek van. Múltkor úgy beszélgettünk róla, hogy ne legyen éhes gyerek az iskolába. Ezt a problémát mennyire sikerül orvosolni? Én úgy gondolom, hogy a kollégáim a családlátogatási rendszerünkkel, hiszen a intézményünkben első évfolyamon és ötödik évfolyam, ahol fogadókészséget tapasztalunk, tehát a szülő nem zárkozik el, oda kollégáim kimennek családot látogatni. Ez mellett több olyan jel van, amiben sok mindenre következtetnek azon kollégák, akik már 30-35 éve a pályán vannak. Ez mellett mind a két helyen, Fazekas iskolában és a Kőkútban is kiváló tapasztalt gyermekvédelmi felelős van. Ők is már több évtizedet dolgoznak. Úgyhogy mi úgy gondoljuk, hogy ezekre a jelekre tudunk figyelni, és látjuk, hogy mely gyermekeknek kell segítséget nyújtani, és hozzáteszem, hogy ebben a Kölyök Kft., a mostan üzemeltető nyitott ebben, akár repetában, vagy dupla uzsonnában, vagy a hiányzó gyerekeknek a adagjait el tudják fogyasztani, úgyhogy én úgy látom, hogy ez kezelhető dolog. Önöknél? Én is úgy érzem, hogy itt a pedagógusoknak nagyon oda kell figyelni a gyermekekre, és ezt meg is teszik, alsó tagozaton főleg, de azért van felső tagozatban is rá példa, hogy látjuk, hogy a gyermeknél, tehát nem hoz 10 órait, nem reggelizik, tehát oda kell figyelni mindenféleképpen, és a gyermekvédelmi felelősnek ugye az osztályfőnök ezt jelzi, szülővel felveszi a kapcsolatot, és a családsegítővel is jó kapcsolatot ápolunk ez ügyben, hogy akkor ők mennek ki, ahogyha a pedagógus nem fogadják, de a családsegítőtől kimennek, és ők is jelzik, ha esetleg valami probléma van az iskola felé, és természetesen továbbítjuk ugye a gyámügy felé is a problémát. A pedagógusok sokszor saját erőből pótolják ezt a gyermekeknél, ahol látják, hogy probléma van, és esetleg szülő nem úgy segít. Most a hátrányos helyzetű gyermekek, ugye az a hátrányos helyzetű, aki ezt jelzi az önkormányzat felé, így az iskolában csak tulajdonképpen a tavalyi évben 19 hátrányos helyzetű gyermek volt, de szerintem azért több volt az, akit segíteni kellett, és tényleg az ebédlőben a konyhásnénik is segítenek, hogyha látják, hogy valamelyik gyermek még éhes. Tehát nem nagyon marad éhesen gyermek, és ahogy igazgató is mondta, ez a jó dolog, hogy ott abban biztosak vagyunk, hogy ott az iskolában eszik a gyermek. Tehát ha otthon esetleg még gond is van, azért reggeli, 10 órai ebéduzsonna ezt az iskolában elfogyasztja. Alapfokú képzésről van szó, különböző szociális hátterű, jövedelmi viszonyú családokból érkeznek a gyerekek. A szülők vajon tudnak ebben valami fajta, hogy mondjam, hát nem patronáló szerepet, de valami fajta problémaenyhítő szerepet játszani? Gondolok itt arra, hogy a tehetősebb szülők inkább belenyúlnak a zsebükbe annak érdekében, hogy ez a fajta különbség legyen olyan nagy, de gondolhatnék itt akár egy osztálykirándulásra, vagy bármi más ellátásra, tapasztalható már ennek valami fajta jele? Igen, ez idáig is, és ezután is köszönjük azoknak a szülőknek a segítségét, akik névtelenül, de segítik az osztályokban a rászoruló gyerekeket. Névtelenül pénzt biztosítanak az osztálykirándulásokra, osztályprogramokra, hogy senki ne maradjon ki akár egy színház látogatásból, akár erdeiskolából, vagy osztálykirándulásból, de ugyanezt megtesszük alapítványunkból is.
a rászoruló gyerekeket segítjük. Tehát az osztályfőnök jelzi, hogy ki az, aki nem tudja befizetni akár az erdei iskolát, bár most pályázat útján is nyertünk rá pénzt, hogy egy gyerek sem maradjon ki semmilyen programból, és minden gyereknek egyenlő esélye legyen. Nagyon nagy gondot fordítunk erre, és mondom még egyszer köszönet a szülőknek, akik tényleg támogatnak ebben bennünket. Jól tudom, a Kőkut iskolában iskolaszék még működik? Igen, a Kőkut általános iskolában is külön iskolai szervezet van, illetve a Farkasúti tagintézményen is. Mind a két szervezet óriási támogatást nyújt a gyermekeknek, illetve a tantestületnek. Itt ki kell emelnem a Farkasúti tagintézményben az őszi Tedd Magad akciót, amikor mindig az iskoludvaron és az iskolán belül önkéntes szombat ott dolgoznak a pedagógusok, szépítik az iskolát. Ugyanígy mind a két helyen szülői bált szerveznek, teljesen önkéntesen. A szülői bálnak a bevételeit a alapítvány gyarapítja, és az iskola elképzeléseihez kapcsolódva ők ebben támogatják nem is kevés összeggel a iskola szakmai fejlődését, és a gyermeknapon is kiveszik a részüket. A Farkasúti tagintézményben nem a pedagógusok szervezik a gyermeknap programját, hanem a szülők különböző állomásokon, és a pedagógusok ugyanúgy végigmennek a gyerekekkel, és ugyanúgy végigmennek a próbákon, amit a szülők állítanak a gyerekek és a tanároknak. Ez nagyon jó hangulatban történik az elmúlt időszakban, és közös ebéddel fejezik be a programot. A Kőkut iskolámban pedig nagy fokú anyagi támogatással járulnak hozzá a gyermeknaphoz, úgyhogy ilyen szülői gárdát kívánok a következő időszakban is, mind a Farkasúti tagintézményben, és mind a Kőkut általános iskolában is. Gondolom a Vasszar iskolában is. Igen, nálunk is mindkét intézményben van a szülők-nevelők bája. Idén is nagyon sikeres volt, ilyen nagy összegű támogatás még nem volt. Tehát 1.295.000 forint jött össze a Vasszariban, és a Jászmin utcai tagintézményben is jelentős összeg, amiből a Vasszari iskolában két interaktív táblát vásároltunk, amit ezúton is tényleg nagyon köszönünk, és most már lassan felszerelik, és a Jászmin utcai tagintézményben szintén, tehát a pedagóg vagy a szülők nagyon sokat megtesznek, van amelyik teremben, ők segítettek festeni, tehát mindenhol, ahol tehetik, segítenek a pedagógusoknak, illetve hát, hogy a gyerekek minél jobb körülmények között tanulhassanak. Úgyhogy mi is ezt köszönjük, és bízunk benne, hogy a jövőben is ugyanígy támogatnak bennünket. A beszélgetésünk végén mindig arra szoktunk kitérni, hogy melyek lesznek az idei tanév legnagyobb kihívásai. Hát akkor most se térjünk el ettől, akkor a 2017-18-as tanévnek megítélésük szerint mi lesz a legnagyobb kihívás, akár iskolai szempontból, vagy akár általánosságban is. Én ezt úgy fogalmaztam meg ebben az évben, hogy olyan környezetet kell teremtenünk a pedagógusok társaimmal közösen, hogy a gyerekek otthonosan érezzék magukat mind a két intézményben, és azok a fejlesztések, amik megtörténtek az elmúlt időszakban, ezeket be kell új módon laknunk, hogy tényleg otthonná tekintsenek a gyerekek erre. Én nagyon remélem, hogy ez a közösségépítésen keresztül otthonossá tudjuk tenni a intézményünket, és új hírünket tudjuk tovább öregbíteni, amiben a szülők és gyermekek elégedettek lesznek. Hát a mi fő feladatunk ugye a tradíció érték, a tudás nem ez cél, ezt állítottuk fel az elmúlt években is, tehát a hagyományokra építve a maximális tudást elérni a gyermekeknél. Én ezt úgy gondolom, hogy a precíz, pontos munka mellett nagyon fontos, hogy egy csapatként működjünk a tantestület, ezért minden év elején egy csapatépítésen veszünk részt, és ez nagyon fontos, hogy együtt a tantestület egymás segítve, egymás erősségeit kiemelve, a munkamegosztást megvalósítva, egymás segítve dolgozzanak, és ezt a gyermekek érdekében. Ez a szülők elvárása is, és ez ugye a gyermekeknek is ez a legjobb. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy itt a munka mellett ugyanígy a szabadidős tevékenységek, a diák önkormányzat nagyon sok szabadidős rendezvényel színesíti a tanévet, hogy a gyermekek a tanulás mellett azért jól érezzék magukat az iskolában. Tehát mi úgy gondolom, hogy a precíz, pontos munka mellett csapatként működjünk. Ez nagyon fontos lesz.
Köszönöm szépen a beszélgetést. Nézőnek pedig megköszönöm megtisztelő figyelmét, további szép estét kívánok!